Gyere! Okos! Szuper! Szuper vagy! A Futrinka Egyesület Magyar Viselésves tanyáján vagyunk. Magyaró egy 7-8 év körüli magyar vizslakan, ő is gazdit keres, mint ahogy a többiek itt. Ő egy nyugodtabb, természetű kutya, nem zavarja annyira a többiek társasága, szépen végrehajt alapfeladatokat, alapvezényszavakat is ismer, és elég könnyű volt vele együtt dolgozni. A kutyasuliban a feladatokat szépen végigcsináltuk, kis biztatásra át is bújtunk, át is ugrottunk és szlalomoztunk. Hát azért ő is sok figyelmet és tanítgatást fog még igényelni, de én azt gondolom, hogy vele is szerencséje lesz az új gazdinak. A magyaró annyira intelligens, hogy még enni is lehet mellette. Szimplán nem rabolja le a kaját, hanem szépen itt megáll. Okos, nagyon okos. Most persze leül!